Üdvözlet mindenkinek, ez a szerdai szimulációk, ahol a Train Station Simulator második, egyben befejező részét látjátok. Eredetileg több részre volt tervezve ez a sorozat, de a játék Early Access mi volta miatt, amelyet sajnos 2020 júniusa óta nem is fejlesztettek, ezért úgy éreztem, hogy csak 2 rész van ebben a tartalomban, viszont cserébe most akkor mindent megmutatok a 2010-es évekig, hogy utána jövő héten pedig a tengerek világában mélyedjünk el a szerdai szimulációk alkalmával. Most pedig nézzük, hogyan építjük föl a mi vasútállomásunkat 1980-tól egészen a 2010-es évekig. Ez a szerdai szimulációk, a főcím után kezdünk. Ha pedig már így adódott, hogy a mai nap teljesen végig fogjuk játszani ezt a kampányt, egészen a 60. napig, akkor ezt a tartalmat most vágás nélkül fogom közreadni. Az 1980-as években több minden dolog megváltozik, ezek közül a legfontosabb talán az, hogy bizonyos vonatok már nem tudnak bejönni ezeken a hagyományos sineken, éppen ezért ezt kell nekünk átállítani ezzel a Track Updater funkcióval. Egyébként egyszer nekem ez kifagyott, de utána szerencsére már működött. Annyi az egész, hogy rákattintunk a sínre, és utána R betűvel kiválasztjuk a megfelelő síntípust. Most még csak 2 síntípus van, a hagyományos és ez a harmadik sines rendszer, amit egyébként elég gyakran alkalmaznak az angol száz országokban, például London környékén is ilyen sinek találhatóak, a gyorsvasút, illetve az elővárosi vasút is ilyen harmadik sines rendszerrel működik, így lehet tehát ezt megváltoztatni. Amit pedig még fogok csinálni, mivel eléggé problémás a bűnözés, illetve a hajléktalanok kérdése, ezért akkor még 2 rendőrt föl fogok venni. Alapvetően jelenleg a játékban az egyes korszakok csak abban különböznek, hogy újfajta sinek, illetve újfajta épületek jelennek meg. De igazából még így is teljesen jól el tudtam vele játszani, ki tudtam vele játszani ezt a kampányt, és különböző egyéb modok is vannak, például olyan játékmodok, amikor egy leharcolt vasútállomást kell új életre kelteni. Most építsünk egy ilyen profibb jelzőtáblát, ez segíteni fog abban, hogy hatékonyabb legyen az információáramlás, könnyebben eltaláljanak az utasok a megfelelő vonathoz, és ahogyan mondtam, ezt a játékot lehet pörgetni is, most az új nap már akkor be tudjuk izzítani végre az új típusú sineken közlekedő vonatokat is. És aztán majd fokozatosan a többit is át fogjuk fazonírozni. Rákattintok, megnyomom az R betűt és upgrade. Máshogyan nem is nagyon érdemes csinálni, próbáltam, nem szereti a játék. Nem azt mondom, hogy kifagyott, de nem mindenhol építette meg. Bizonyos helyeken hiányok voltak, amit aztán nem lehetett visszaépíteni, szóval ezt így mindenképpen egyszerűbb, és még van nekünk majd 3 darab simpárunk, amit be tudunk építeni. Pontosabban 3 darab vágányunk, amit be tudunk építeni. 8 vágány lehet összesen a vasútállomáson. Hát azt mind be is fogjuk építeni, ebből ne legyen probléma. Ilyenkor hajnalban nem túl sokan vannak a vonatnál, bár vannak, akik már a hajnali vonattal mennek el.
és jöhet még egy pár kuka, most már újabb kukákat lehet lerakni, ezek nagyobb kapacitásúak és jobban néznek ki. Nagyon érdekes egyébként végigkísérni a játéknak a fejlődését, illetve az állomásnak a fejlődését 1980-tól 2010-ig mindig az adott korszakra jellemző műtárgyakat, illetve üzleteket építhetünk. Most például már egy nagyobb, masszívabb jegyautomatát, illetve kényelmesebb padokat is tudunk, valamint itt van ez a hirdető tábla, ami hát igazából elég hülyén lehet lerakni, ezt majd mindjárt arrébb mozgatom, illetve eltörlöm, mert ezeket ide lehet rakni a falakra, például mondjuk a WC-nek a falára ez teljesen jó lesz, de utána nem jött, aki hirdetett volna, sajnos. Nem baj, rakjunk le még pár jegyautomatát. Egyébként, hogyha nincsen elég rendőr az állomáson, akkor ezeket a vandálok szétrombolják, és akkor eléggé csúnya látványt tud nyújtani. Jöhetnek a padok is, most már ezek a kényelmesebb padok, csak még gondolkodom rajta, hova helyezzem el. De itt ebben a kis vékony sávban, a 4-es és az 5-ös vágány között még nincsenek padok. Megint át tudjuk állítani a vágány felosztást. Ugye, aki nem látta az előző részt, annak elmondanám, hogy ezt csak éjfél és hajnali 5 között lehet átállítani. A 80-as évek felfedezése ebben a játékban a drink bar. Tehát talán egy picit elegánsabb, mint a pályaudvari kocsma, vagy az orientál kávézó a keleti pályaudvarnál, és ennek megfelelően többe is kerül. Valamint majd le lehet cserélni ezeket a padokat is, idővel ezt is meg fogjuk tenni. Mégpedig úgy, hogy ha a jobb egér gombbal kattintotok, akkor kiveszi az adott műtárgyat, és vissza lehet építeni. Hát sajnos a hajléktalanok ide is bejöttek, de majd akkor fölveszek még rendőrt, és foglalkoznak a problémával, kezelik a problémát. Elvégre nem hajléktalan szálló ez, hanem egy modernizálódó pályaudvar. Közben pedig befutottak már az új típusú vonatok, ilyen szép emeletes szerelvényeket kaptunk már a 80-as években, illetve ott van a Desiro is. Próbálok minél több ilyen műtárgyat lerakni, és lehetőleg vegyesen, hogy legyen dekorációs elem, és legyen olyan, ami az információs pontokat növeli. Közben pedig gondolni kell újra a vágány kiosztásra is. Jelenleg egyébként úgy néz ki, hogy a 2 darab vágány az elég lesz a modernebb vonatoknak. Ahogyan állítom be az új menetrendet, úgy látom, hogy nem túlságosan hosszú vonatokat várunk, mert 3-as csatolású az nincsen, 1-es vagy 2-es, nyilván azért ez meg fog látszani a bevételen is, bár most már nem panaszkodhatok. Nagyjából egyébként egy olyan 20-30 perc játékkal lehet egy-egy korszakot teljesíteni. Ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy mikor vált a játék korszakot. Lehet, hogy automatikusan is be van ez téve, hogy előbb-utóbb váltson korszakot, tehát 80-as évekből 90-es évekbe, és így tovább. De az is lehet, hogy akkor vált korszakot, hogyha az adott korból minden
épületet, illetve műtárgyat leraktunk, megépítettünk. Viszont hajlok arra, hogy inkább talán az automatikus korszakváltás valósul meg, ezt majd szerintem kitapasztaljátok, amikor játszotok. Én most játszottam először így teljesen végig a játékot, eddig így nem volt az, hogy akkor kampányban 60 napot végig toljak vele. Jöhet egy ilyen rendőrállomás is, ami arra lesz jó, hogy csökkenteni fogja a hajléktalanok és a vandáloknak a számát. Az pont ránk is fér, mert már nagyon betelepedtek oda a padokra, de most úgy látom, minthogyha már kevesebben lennének. És van ez a cargo manager, aki igazából azért lesz felelős, hogy a tehervonatokat elrendezze, valamilyen fajta passzív jövedelem, passzív bevétel származhat belőle, de nem jelentős. Viszont még egy ilyen egészségügyi alkalmazottat föl lehet majd venni, ami pedig mindenképpen kell, az takarító. Ezekből szerintem hamarosan ezt ki is fogjuk maxolni. Legyen szép tiszta a pályaudvar. Sőt, te már akár dolgozhatsz évfélig is. Tovább nem lehet beállítani, tehát hogyha úgy állítod be a játékot, hogy mondjuk 22 órától 5 óráig legyen, akkor azt nem tudja értelmezni. Ami azt jelenti, hogy éjfél és 5 óra között ez mindenki számára bezár, ez a vasútállomás, az alkalmazottak számára is. Jöhet egy ilyen ételbár, egy ilyen food station. Ez is eléggé jól néz ki, és valamennyi plusz bevételt fog jelenteni. A bevételeket mindig csak a nap végén számolja el a játék. Általában azt figyeltem meg, hogy ahol kaja vagy pia van, oda mindenképpen érdemes több kukát is lerakni, mert máskülönben szemetes lesz a környék. Általánosságban is érdemes mindenhova minél több ilyen kukát lerakni. Ez a gazdasági szimulációs játékokban tulajdonképpen egy általános szabály. Aki korábban látta a vidámparki sorozatot, ahol a 4 vidámparki játékot mutattam be, sorrendben az Indoorlands-et, a Parkitectet, a Park Beyondot és a Planet Coaster-t, az láthatta, hogy mind a 4 vidámparki játékban fontos volt az, hogy elegendő szemét tárolót, vagyis kukát rakjunk le. Hát ez itt sincsen másképpen, a tisztaság megőrzésének tulajdonképpen elsődleges feltétele. Következhet akkor a 6-os vágány, ezt én most nem fogom túlságosan hosszúra nyújtani, csak egy picit fog belógni az állomásba. Ez azért lesz jó, mert ugyan többet kell, hogy gyalogoljanak az utasok a vasútállomásig, de amikor majd ezt fel kell fejleszteni, még modernebb vágánnyá, ami nem lesz 2 fillér, különösen nem a 2010-es években, akkor ott majd jól fog jönni, hogy csak ennyit kell fölfejleszteni. Közben már jöhet az új típusú padló is, ez az elnyűhetetlen fapadló, és ezzel majd át fogom húzni az egész állomást is, hogy megmutathassam, ez hogyan is néz ki. Ezekből is van egyébként még pár változat.
Ide a 6-os vágányra pedig bőven el fognak majd férni a rövidebb vonatok, a 7-es meg a 8-as meg majd kicsit beljebb kezdjük majd. És akkor innentől kezdve gyorsítva mutatom meg, hogy mi az, amit én még csináltam a 80-as években, mert gyakorlatilag már mindent megépítettünk, ami ebben a korszakban elérhető volt, csak arra vártam, hogy a játék átlépjen a 90-es évekbe, tehát igazából itt ismétlődő tevékenységek vannak. Én nem mondom azt, hogy ezáltal rosszul éreztem volna magam ettől, tehát izgalmas volt fejleszteni így is a pályaudvart, mint ahogyan látjátok, dekoráltam, beletettem a különböző jegyautomatákat, ahol lehetett pedig áthúztam az egész pályaudvart is, az új típusú padlóval, viszont ezt nem lenne olyan izgalmas közvetíteni, illetve az, hogy végig beszéljem az egészet, úgyhogy ezért most felgyorsítva mutatom nektek meg ezt a folyamatot. Nyilván aki majd megveszi a játékot, annak ez szintén ugyanekkora élmény lesz, például az is, hogyha a szemetet el kell takarítani, illetve új embereket kell felvenni. Mindig van azért mit csinálni ezen a pályaudvaron, de annak következtében, hogy Early Access-ről van szó, és valószínűleg ez már marad is Early Access, ez a rossz hírem, ezért ezt kevésbé lehet közvetíteni. A jövő heti játékot azt szerintem nagyon lehet közvetíteni, de ez olyan volt, hogy inkább úgy gondoltam, hogy felgyorsítva mutatom meg az eseményeket, és utána majd a 90-es években lassítunk. Egyébként egészen a 33. napig kellett elvinni ezt a játékot. Most úgy csináltam, hogy még a 7-es vágány és a 6-ossal egy vonalba kezdődik, és utána majd a 8-as vágány, ami kicsit jobban be fog nyúlni a pályaudvarra. És egyébként meg már zenét se választottam alá, mert az az igazság, hogy engem még hosszú órák után sem idegesített ez a nagyon kis nyugtató zene, és jó volt ezt hallgatni, ahogyan a hangos bemondó akár minden nap fölhívja az utasoknak a figyelmét arra, hogy a pályaudvar hamarosan zárni fog, és 5 órakor fog újra kinyitni. Hát igen, a szemét problémák azok még mindig jelen voltak, úgyhogy ezért próbáltam minél több takarítót fölvenni, illetve minél több kukát építeni, egyébként nem is sikerrel. Hát a kukát mondjuk nem építjük, hanem vásároljuk, de szerintem értitek a lényeget. Közben pedig csaknem a teljes padlózat megújult a pályaudvaron, valamint egy-két zöldség-gyümölcsös standot is felszereltem, és már itt is vagyunk a 90-es években. Úgyhogy akkor ideje lelassítani. Ez a vagon étterem, ez sokak számára ismerős lehet. Most a déli pályaudvar mellett található Pesten egy ilyen vagon étterem. Eredetileg egyébként a műegyetemnek, a J épületének az udvarán volt, azért tudom, mert nevelőapám hosszú-hosszú évekig ott tanított, és hát mi is elég gyakran ebédeltünk a vagonba, mégpedig ami a megszokott menü volt, az a tejszínes francia hagymaleves, jó sok sajttal, és utána egy pizza. Mondjuk a pizza akkor került, a 90-es évek végéről beszélek, 75 forintba, ami viszonylag drágának számított abban az időben. Utána pedig ezt a vagont, ezt áthelyezték a déli pályaudvar mellé, ott a Vérmezőnél meg lehet találni a mai napig, de azóta már nem voltam benne. Minden esetre egy élmény vasúti kocsiban enni, főként, hogyha még megy is, hát ez itt most nem fog menni.
hanem csak ide tudnak bejönni, bár nem nagyon jönnek be, de pedig odaraktam a VIP szektor mellé. Na majd meglátjuk, hogy ebből is mi lesz, lehet, hogy kicsit közelebb kellett volna rakni. A 90-es években több újdonság van, műtárgyakból is, illetve a különböző berendezési tárgyakból. Én mindig műtárgyat mondok, de ezek tulajdonképpen különböző ilyen eszközök, berendezések. Így például a kukák, amelyet most szintén le fogok rakni, de ami igazán nagy dobása ennek a korszaknak, és ami igazából az újdonságnak számít, az egyrésztről a pénzkiadó automata, másrésztről a biztonsági kamerák. Minden egyes ilyen biztonsági kamera 5000 pénzbe fog kerülni, viszont onnantól kezdve, hogy be tudjuk látni ezt a területet, úgy vettem észre, hogy akkor a hajléktalanok és a vandálok is el fogják kerülni azt az adott részt, úgyhogy ezt mindenképpen a pályaudvar egészére szeretném kiterjeszteni. Most különben eléggé jól is állunk anyagilag, mert majdnem 700 000 pénzből tudunk gazdálkodni. 37. napon vagyunk, és a 60. napig tart a kampány része a játéknak, odáig fogjuk ma játszani. De a kampánymód is olyan, hogy végtelenített formában lehet játszani, tehát úgy láttam, hogy a 60. nap után is tudod továbbépíteni a vasútállomásodat, ha szeretnéd. Le lehet még rakni lámpákat is, ezeknek az esztétikumon kívül olyan nagy jelentőségük nincsen, meg ráadásul ezek inkább utcai lámpák, ennek ellenére a pályaudvar területén belül is le lehet rakni ezeket, és az utcafronton meg nem, csak ami a pályaudvar előtt található kövezet. Illetve még próbálkoztam ennek a növényzetnek a lerakásával, de ezt majd csak a későbbiekben lehet lerakni. Folytassuk inkább a kameratelepítést, amennyit csak tudok, lehetőleg ne legyen olyan hely, ahol üresen van, vagyis minden legyen lefedve ezzel a zöld folttal, mert az jelenti a kamerának a látószögét. Van itt ez a nagyobb élelmiszerbolt, igazából ez ilyen kirakodó vásár jellegű, mint amit akár így a Vörösmarty téren lehet látni, valamint ez pedig egy nagyobb épület lesz, majd a későbbiekben le fogom rakni ezt a nagyobb szobát. Ez arra lesz jó, ez a luggage locker, hogy az utasoknak a csomagjukat hatékonyabban tudja majd megőrizni, kevesebb lesz az elveszett csomag. Most ezzel a játékkal egyébként az a probléma, hogy miután 2020 óta Early Access-ben van, ezért nagyon sok mindenen kéne változtatni, de nem valószínű, hogy fognak rajta változtatni, tehát hogyha valami játék már 4 éve Early Access-ben van, és nem is az, hogy 4 éve Early Access-ben, mert az Early Access az lényegében 2017 óta tart, tehát 7 éve van Early Access-ben, de nem igazán ez a probléma vele, mert például a korábbiakban a csatornámban bemutatott Univerzim játékot, legalábbis egy részt bemutattam belőle, az például 10 évig volt Early Access-be, de az a probléma ezzel a játékkal, hogy 2020 volt az utolsó fejlesztési időpontja, amikor új frissítést adtak ki hozzá. Tehát, hogyha 4 éve nem kapott újabb frissítést, valószínűleg egy nagyon kicsi csapatról van szó, aki ezt fejleszti, akkor
nem nagyon esélyes, hogy ezt a közeljövőben fejleszteni fogják, már hogyha egyáltalán fejleszteni fogják. Szóval ez a rész inkább az, ami kissé kiábrándító, pedig hát hihetetlen potenciál lenne benne, és amiket olvastam, hogy miket ígértek többek között, azt, hogy például mondjuk ember a sínre esik, akkor ki kell menekíteni, különböző katasztrófákat, vagy akár még profibb vonatokat, és természetesen jó pár bugot, ami látszik majd ebben a részben is, hogy azért benne van, hogy ezt kijavítanak. Ez nagyon ígéretes, csak sajnos ebből még nem valósult meg semmi, úgyhogy annyit tudok mondani, hogy aki meg akarja venni, az ezt tegye, de ne a 16 eurós áron, hanem várjon ki egy akciót, ami mondjuk egy ilyen 50%-os, vagy még inkább mondjuk egy 70%-os kedvezménnyel, mondjuk egy Steam téli vásár alkalmával lehet, hogy ezt lehet majd jelentős kedvezménnyel kapni. És az is nagyon érdekes, hogy annak ellenére, hogy ez amúgy egy népszerű játék lenne, nyilván a bugok, meg amiatt, hogy 4 éve nem fejlesztették, az értékelés az vegyes, de senki nem szólt, és fórumokon sem találtam, hogy mi van a Train Station Simulator játékkal. Hol vannak a fejlesztők, mikor fogják fejleszteni, és így tovább. De hát vannak ilyen úgynevezett besült játékok, amiket lehetséges, hogy nagy elánnal elindítottak, aztán nem történt semmi. Egyébként pont ilyen a korábbiakban már bemutatott Sim Casino is, amely szintén egy jó hangulatú játék lenne, de ott is 2022. július végi az utolsó frissítés. Nyilván minél kisebb az adott kiadó, minél kevesebben dolgoznak rajta, annál nehezebb fejleszteni, és annál nehezebb kijönni az Early Access-ből. De azt gondolom egyébként, hogy az Early Access-ek mindenképpen jók, és ez valóban így a vegyes értékelést meg is érdemli, mert hogy vannak benne hibák, de mégis alapvetően jól el lehet vele játszani. Nekem is, hogyha most erre ránézek, akkor 13 órám van ebben a játékban, ami mondjuk nem rossz egy ilyen szimulációs játéknál. Nem azt mondom, hogy olyan nagyon acélos, mert például egy Transport Fever 2-ben 45 órán van, de nyilván ott azért többen vannak, akik ezt fejlesztik. Közben pedig, hogy a játékkal is foglalkozzunk egy kicsit, hogy mi történik a vasútállomáson, ezeket a vasúti platformokat áthúzom, ezt is ahol engedi a játék, nem mindenhol engedi. Az mondjuk rendben van, hogy az aluljárók környékén nem engedi, de már itt például vannak olyan helyek, ahol nem tudom megváltoztatni. Ez például nyilván egy ilyen bug lesz, amit majd egyszer orvosolni kell. Még azt is el tudom képzelni egyébként, most, hogy már újra ránézek, hogy talán azért nem, mert hogy a padló még régebbi típusú, és azt nem szereti, de hát itt sem, pedig itt az új típusú padló van, itt sem engedi. Úgyhogy akkor ezzel itt nagyon nem tudok mit csinálni, amennyit enged, azt áthúzom, egy kicsit szebb legyen, illetve tartósabb, és akkor utána pedig nézzük tovább, hogy milyen fejlesztések vannak még a 90-es években. Jöhet akkor a szokásos felgyorsítás, megépítem ezt a control roomot, ez is még egy kiforratlan dolog, de elvileg kéne ahhoz, hogyha te a 90-es, 2000-es években 2-nél több vágánnyal akarod működtetni a vasútállomást. Ide jöhetnek a szófák, a 90-es évek
padjai ilyen borzasztóan kényelmes, luxus kivitelűek ebben a játékban, hogy utána a modern időkben megint kevésbé legyen kényelmes majd a pad, de ezekből minél többet le fogok itt rakni. Látszik is egyébként az elégedettségem, mindenki boldog és elégedett a vasútállomáson. És akkor jöhet még ez a luggage locker, ami arra lesz jó, hogy az utasoknak a csomagjait megőrizze, ezáltal kevesebb legyen az elveszett csomag. Az elveszett csomag az szintén egy olyan játékmechanika, amit még nem fejlesztettek ki. Mindig azt mondom, hogy még, mert azért én reménykedek benne, hogy egyszer csak azt kapjuk, hogy frissítették ezt a játékot, az örök optimista természetem, és ezt mondatja velem, illetve a résznek a végén majd egy kicsi képet próbálok arról adni, hogy mi az, amit várhattunk még a játékról, hogyha egyszer fejlesztik. Jelen pillanatban még lehet ezt kapni, úgyhogy 232 értékelés van róla, és ezek adták meg ezt a vegyes értékelést, úgyhogy reméljük a legjobbakat. Itt pedig azt reméljük, hogy sikerül a szemét problémákat megoldani. Még egy-két jegyautomata, azt vettem észre, hogy egyébként ebből is a lehető legtöbbet érdemes lepakolni, hogy minél könnyebben tudjanak jegyet venni, és minél több jegyet vesznek, értelemszerűen annál nagyobb a bevétel. Most már van arra is elegendő pénzünk, hogy lefedjük teljesen a pályaudvart. Innentől kezdve elvileg egy fia hajléktalan és vandál problémának nem szabad, hogy legyen. Megjelent egy újabb típusú padlózat, ezzel rögtön egy elegáns művészi lendülettel át is húztam a pályaudvart, meg még ott a külső részt is, ez a márványpadló kapott így egy megváltozott külsőt a vasútállomás. És úgy láttam, hogy már minden embert fölvettem, akit csak lehetett, és úgy látom, hogy a közlekedésen sem lehet változtatni, itt már az összes közlekedési lehetőséget előttük. Még egy-két ételautomata építés, illetve a tájékoztatásnak a javítása, és utána lassan át is megyünk a 2000-es évekbe, amely a 48. nap kezdetével meg is fog történni. Itt az látszik, hogy mennyien nem vettek még jegyet. Ja, és itt pedig, hogyha rákattintotok erre a jobb alsó gombra a legödlő menübe, akkor lehet látni a vonatok belsejét is. Eléggé jól néz ki, bár utasok még nincsenek benne, de attól persze még be fognak szállni. Ez nem befolyásolja azt. Hello 2000-es évek, az újdonság az új évezredben az lesz, hogy még egy újabb fajta sín jelenik meg, méghozzá ez az elektromos sín, ami már nem harmadik árammal fog működni, hanem még egy újabb sínfajta, ez az Electric Railway. Én igazából most az egyes vágányt fogom erre átfazonírozni, ami által majdnem minden vonatot tudunk fogadni, már rögtön a 2000-es évek első napján, de hogyha még a másik vágánynál is megcsináljuk ezt, akkor már fullra leszünk megint. Ugye ez lenne a cél, hogy minél kevesebb vonatot mulasszunk el, tudjuk fogadni az összes vonatot. Ezen a napon pedig 11 vonat fog beérkezni, és ezt mind tudjuk is fogadni. Modern idők, itt van ez az interaktív szerkezet, illetve a Wi-Fi.
amellyel szintén le lehet fedni majd idővel a pályaudvarnak az egész területét. Most egyelőre még arra törekszek, miután azért költekeztük ki magunkat rendesen, a vágányoknak a felújításával, hogy a pályaudvarnak az utcafront felé eső részén legyen inkább wifi, a modern időkkel pedig új típusú padok is járnak, hát ezek még kevésbé kényelmesek, mint akár a 70-es évek padjai, mert ezek aztán már háttámlát sem tartalmaznak, de lehet, hogy úgy voltak vele, hogy a felgyorsult világban inkább minél gyorsabban szálljon az ember vonatra, és ott majd lesz eléggé kényelmes neki. Mert hát, ha összehasonlítjuk a 90-es évek szófájával, abba a szófába konkrétan el lehet aludni, ebbe pedig még csak kényelmesen hátra sem lehet dőlni. Tehát ez a játék ilyen értelemben azért leképezést ad a modernkori történelemről is, legalábbis ilyen mikrokörnyezetben, ahogyan a vasútállomásnál, illetve a pályaudvarnál erről gondolkodhatunk. Van itt most már telefontöltő is, már a 2000-es években megjelenik ez a charging kiosk. Mindenfajta elektromos ketyeréjüket itt tudják majd föltölteni a kedves utasok, csak még valahova helyet kell neki találni, de szerintem akkor ide fogom ezt elhelyezni. Közben itt beaktiváltam azt, hogy lássam, hogy végülis milyen vonatra várnak. A felettük található buborékok, azok azt fogják jelenteni, hogy milyen jegyük van. Értelemszerűen a különböző színek különböző típusú jegyeket jelentenek, illetve akinek ezüst vagy arany jelenik meg a feje fölött, az a bérletes, illetve az, aki tartósan vett jegyet a vasútra, valamelyik típusára. Terjesszük ki tovább a wifi-t, és közben, ahogyan nézem, legtöbben az Intercity vonatra várnak. Ugye ezt már mondtam a korábbiakban, hogy ez egyébként úgy lenne az igazi, hogyha a buszok indulási időpontját is a vonatok indulási időpontjához lehetne igazítani. Na, ez egy kis cuki vonat, ami most beérkezett, kicsit hasonlít a londoni Tube-hoz, de ezt egyenként mindig összelegózni elég fárasztó lenne, úgyhogy jó lenne, hogyha erre lenne valamilyen automatikus funkció. Itt most kis vegyes tüzelés is megjelent, nem tökéletes a vonatoknak a renderelése, majd különösen a Hyperloop vonatnál lesz ez nagyon vicces, de még egyelőre nem lövöm le a poént. Majd ki fog derülni, hogy ott hogy fog kinézni. És én itt azt hiszem egyszer már átfazoníroztam a padlót, de akkor ez jöjjön még egyszer, mert 2 részletben játszottam le a játékot, és lehet, hogy a visszamentésnél volt némi probléma, meg 2-szer ki is fagyott, egyszer amikor a sínt akartam átváltoztatni, és utána meg még egyszer, arra már nem is emlékszem, hogy miért volt, de valamilyen padlós dolog lehetett, de nem emlékszem rá pontosan, hogy miért történt. Az a lényeg, hogy akkor most megint áthúztuk a padlót, de most már akkor ez maradni fog, ez a márvány padlózat, jó ki is költekeztük vele magunkat. Újfajta biztonsági sáv is elérhető, azt is elkezdtem húzni, és nem vettem észre, de csak nem teljesen elfogyott a pénzem. Megint azt hittem, hogy valami bug van, hogy azért nem tudok tovább építkezni, de aztán kiderült, hogy hát bizony a pénzem fogyott el, semmi probléma, pörgetjük a játékot, és akkor mindjárt megint újra lesz pénzünk.
Szaladjunk akkor előre egészen a 2010-es évekig. Ezek az anyagi problémák igazából nem voltak komolyak. Szerencsére úgy láttam, hogy csődbe menni a játékban az nagyon-nagyon nehéz, mert a nap végén mindig jön egy kis pénz. Inkább az elején problémás az, hogyha elfogy a pénzünk, amíg még nincsen elég utasunk, de hát ezt a mi pályaudvarunkról a legkevésbé sem lehet elmondani. Rendkívül nyüzsgő, rendkívül sok utasunk van, és gyakorlatilag már minden vágányon tudnánk vonatokat fogadni, de a napi 11 vonat az nem is foglalja el az összes vágányt, körülbelül 5-6 vágánnyal el vagyunk ezen a pályaudvaron, de ez egyáltalán nem baj, mert a 2010-es években ez bizony szükséges lesz. Megérkeztünk az utolsó korszakba, 2010-es évekbe, amely rendkívül sok, mondhatni meglepően sok újdonságot tartalmaz. Lehet látni, hogy mennyire kibővült a repertoárja különböző berendezéseknek és műtárgyaknak. Az egyes helyiségek tekintetében talán nem annyira, viszont a vonatok tekintetében, a vágányok szempontjából több új sín is elérhető, és ezekre mindegyikre fog is érkezni majd vonat. 2 újfajta sín is elérhető, a mágneses, illetve ez a Hyperloop féle vágány. Mind a 2 méregdrága, különösen a Hyperloop. Az igazság az egyébként, hogy meg tud érkezni, úgy láttam, ez a szupervonat a régebbi sínekre is, de minthogyha lassabb lenne, vagy lehet, hogy még ez is olyan dolog, amit majd a későbbiekben ki kell fejleszteni ebben a játékban, és akkor szerintem kanyarodjunk rá arra, hogy mi az, amit még ígértek a készítők, annak ellenére, hogy 2020 óta nem frissítették a játékot. 2020-ban viszont elég jelentős frissítést kapott a játék, tehát a 3 évvel ezelőtti állapothoz képest már nagyon sokat fejlődött, új kocsikat, újfajta embereket kapott, illetve különböző újfajta üzleteket is, 16 féle új üzletet kapott a játék, amit viszont ígértek, és ami eléggé jól hangzik, az a következőkben foglalható össze. Most itt jöjjön egy tételes felsorolás arról, hogy mi az, amiben még fejlődni tud ez a játék, már hogyha egyáltalán ez egyszer sikerülni fog. Tehát először is a különböző időjárással kapcsolatos eseményeket ígérik beletenni a játékba, mint például eső, hó, illetve szeles idő. Ez valahogyan majd befolyásolni fogja a közlekedést, meg gondolom az utasok utazási szokásait is. A következő már jóval érdekesebb, a különböző katasztrófa módok, tehát például történhetnek vonatbalesetek, valamint fák is dőlhetnek a sínre, amelyek késleltethetik az egyes vonatokat. Akkor különböző tolvajokkal, rablással és bombafenyegetéssel kapcsolatos események, amelyhez pedig kapcsolódni fog az, hogy fejlett módon tudjuk az egész vasúti terminált, vagyis a vasútállomást evakuálni. Különböző új személyzeti típusok is jöhetnek majd egyszer a játékhoz, ilyenek például ezek a sweat emberek, tulajdonképpen ugye ezek a tekesek, a mérnökök, illetve azok a takarítók, akik a vonatok tisztán tartásáért fognak felelni, valamint a pálya karbantartás, illetve a pálya karbantartó szolgálat is ide fog tartozni.
ezek azért lennének nagyon jók, hogyha benne lennének a játékban, mert hozzátartoznak a vasúthoz, illetve a vasútállomás életéhez. Még nem tudom, hogy ezt hogyan akarják megvalósítani. A SWAT team az nyilván egyértelmű, a különböző mérnökök azok már egyébként most is benne vannak a játékban, ők felelősek azért, hogyha valami meghibásodna. Na most ez is biztos, hogy ezt is javítani kéne ebben a játékban, mert hogy gyakorlatilag nekem utoljára a 70-es években volt abból problémám, hogy meghibásodott volna egy automata, akkor is csak azért, mert a vandálok szétrugták. Tehát biztos, hogy kéne, hogy legyen ezeknek egy természetes amortizációja, illetve időközönként, hogy ki kelljen ezt javítani, de lehet, hogy majd megpróbálok egy survive módot is tolni a játékkal, még az is lehet, hogy abból is tartalom lesz, annak érdekében, hogy lássam, hogy ez tényleg így van-e, hogy nincsen nagyobb karbantartási probléma, vagy csak a kampány módban áll fent ez az állapot. A játékban továbbá terveznek fejlettebb utas AI-t, ami azt gondolom, hogy azt jelenti, hogy logikusabban fognak közlekedni a pályaudvaron. Ez szerintem már most is megvalósult, mert én nem tapasztaltam azzal kapcsolatosan nagyobb problémát, hogy ne tudtak volna jól eljutni a pályaudvaron belül A-ból B pontba, és ráadásul már azokat a helyeket sem használják az utasok, ahol nincsen semmi. Tehát a pályaudvarnak azon részeire, ami mondjuk a kivezető szakasz, oda nem fognak elmenni, nem olyanok, mint én, aki például simán be tudja járni az egész pályaudvart is, különösen, hogyha adott esetben akár órákat kell várni a vonatra. Én simán szeretek elmenni a peron végéig és vissza. Egyébként szerintem pályaudvaron amúgy is egy megnyugtató dolog lenni, mert van egy ilyen mozgása, mégis sokkal élőbb számomra, sokkal pezsgőbb, mint egy repülőtér, különösen, hogyha nem lepik el a hajléktalanok a pályaudvart. Nos, amit még terveznek, további közlekedési kapcsolatokat, metró megálló, trollibusz végállomás és parkoló, ezek szerintem részben már megvalósultak, de az is biztos, hogy jó lenne, hogyha a különböző korszakokban még újabb típusú közlekedési kapcsolatokat is lehetne. Természetesen a villamos az nekem mindenképpen egy hiánycikk. Amit még ezen kívül terveznek, elég hosszú a lista, hogy mit ígérnek. Különböző új objektumok, az aluljáró ezek közül már megvalósult, de ígérnek még felüljárókat, illetve mozgó járdákat. A fejlett automaták is szerintem olyan, ami már megvalósult, csak a játéknak a Steam oldalán ez még fennmaradt. Egyébként ezeket onnét szedem le, ti is meg tudjátok találni, hogyha érdekel titeket a lista, illetve az, hogy mennyit fejlődött már a játék, illetve mit terveznek, különböző rekreációs területeket, itt a parkot, meg a játszóteret írja, ezen kívül mondjuk akár lehet még másfajta olyan terület egy pályaudvaron, ahol lehetséges az, hogy az utasok kicsit feltöltődjenek. Az érdekes az egyébként, és ezt most vettem észre, hogy ez a hagyományos értelemben vett váróterem viszont ebből a játékból hiányzik, vagy akár egy VIP váróterem is lehetne a játékban, de lehet, hogy a Lange az ezt a funkciót látja. Na, itt már látszik a Hyperloop szerelvénynél, vagy ennél a hipergyors szerelvénynél, hogy vannak gondok, nem teljesen jól renderelték le, mert fele ilyen, fele olyan, de az igazán vicces az lesz, amikor majd a fele a gőzmozdony lesz,
igen, még ezt sem javították ki, hát majd idővel. Amit pedig még ígérnek a játékkészítők közben, én azért itt fejlesztem a sineket is, az sem maradjon el. Szóval amit még ígérnek a játékkészítők, azok különböző új létesítmények, mint fejlettebb éttermek és bárok, illetve büfék. Ez is már megvalósult. Ami még nem valósult meg, az a kisállatmentésre szolgáló terület, Pet Relief Area, úgyhogy ez a kisállatmentő terület lesz, illetve az elveszett és talált tárgyak osztálya. A luggage room az nem az viszont azt segíti, hogy kevesebb tárgy vesszen el az állomáson belül. Viszont ez a játékmechanika sincsen még kidolgozva. Ezen kívül meditációs szobát és óvodát is ígérnek. Nem tudom egyébként, hogy melyik pályaudvarnak van óvodája, de előfordulhat, hogy a vasúttársaságnak van erre pénze, hogy ezt fenntartsa, illetve van is erre igény, hogy ezt fenntartsa. Ezen kívül az utasok szempontjából is terveznek változtatásokat, változatosabb, színesebb utastípusokat ígérnek. A mozgáskorlátozottak már megvalósultak a játékban, de ígérnek még gyerekeket, időseket, koldusokat, huligánok is már megvalósultak, ők azok, akik rugdossák az automatát, zsebtolvajokat, vonatgrafitiseket, láttunk már grafitizett vonatokat is, valamint elkeseredett utasokat. Hogy ez mit jelent, azt nem tudom, lehetséges, hogy azt, hogy az elkeseredett utas a vonat alá próbálja vetni magát. Ez egy érdekes dolog, akkor már rögtön 16 vagy 18-as karikát kell, hogy kapjon a játék, hogyha ilyen van, illetve ami még színesítheti az utas kínálatot, az az, hogy lesznek olyanok, akik dohányoznak és ezáltal megsértik az állomásnak a rendjét. Valamint különböző rakományműveleteket, ez a Cargo Operations, ez részben már most is létezik, legalábbis föl lehet venni ilyen embert, de majd a későbbiekben ez még bővíthető. Illetve különböző játékon belüli oktatóanyagok is lesznek majd. Most ezek már most is vannak, én azt tapasztaltam, hogy a játéknak ezen a szintjén nem kell, hogy különösebb oktatást kapjunk. Egy picikét nehézkes elkezdeni az építkezést, mert hogy ugye le kell rakni mindenhova ezt a padozatot, illetve ezt a padlót, annak érdekében, hogy az utasok oda is tudjanak találni az állomáshoz, de onnantól kezdve, illetve hogy a második vágányt meghúztuk, már szinte magától értetődő, hogy mit kell csinálni, illetve hogy kell csinálni. Alapvetően egy jól kezelhető játékról van szó, amelynek egyébként még mindig elérhetőek az előző verziói is a Steamen keresztül, ugye akkor csak a bétákat kell kiválasztani, és akkor meg lehet nézni a 2018-as verziót is. Az érdekes az, hogy az egy ilyen sötétebb, letisztultabb látványvilág volt. Most én belenéztem mind a béta verzióba, mind pedig ebbe a Closed meg Alpha verzióba. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy nekem sokkal jobban tetszett, egy kicsit masszívabb volt. Ez se rossz, de ez ilyen rajzfilmszerűbb, kedvesebb kinézet, amit itt láthatunk. Valamint, és most már mindjárt vége a felsorolásnak, ígérnek mod támogatást az összes vonathoz, ami azt jelenti, hogy akkor előbb-utóbb a Steam műhelybe is fölkerülne ez a játék. Jelenleg még nem találtam a műhelyfület, úgyhogy akkor ez még egészen biztos, hogy nem valósult meg, de
nagyon érdekes lenne, és nagyon szép lenne, hogyha mi magunk is tervezhetnénk vonatokat. Na itt van az a Hyperloop szerelvény, aminek a fele az gőzmozdony. Nem tudom, hogy a szerencsétlen gőzmozdony hogy bírhatja az óránkénti 4-500 kilométeres sebességet, mert ezek elvileg akár annyival is tudnak menni. És végül pedig egy kontinentális vonatgrafikus csomag is az, amit ígérnek a készítők. Sajnos, mint ahogyan mondtam, 2020 óta nem fejlesztették a játékot, úgyhogy lehet, hogy mindebből semmi sem lesz, de hogyha bármikor megtörténik a frissítés, akkor én mindenképpen újra elő fogom venni ezt a játékot, és akkor egészen biztos, hogy lesz belőle újabb tartalom is, már csak azért is, mert magyar vonatkozásban összesen írd-és-mond egy videót találtam a Train Station szimulátorból, az is 2018 vagy 19 körüli, tehát mindenképpen azt gondolom, hogy ez egy jobb sorsra érdemes játék, és azzal a tudattal, hogy nem valószínű, hogy ezt a közeljövőben fejleszteni fogják, kissé keserédes lesz ennek a résznek a befejezése, de én akkor ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ez lett volna a Train Station szimulátor játék bemutatása 2 részben, a jövő héten pedig egy nagyobb sorozatot indítunk útjára, mégpedig a tengerek élővilágába fogunk belemerülni, főszerepben pedig a halak lesznek, szintén gazdasági, szimulációs játékról lesz szó, nagyon kidolgozott, nagyon élő, több DLC-vel folyamatosan fejlesztett játékot fogok nektek bemutatni a következő szerdán. Gyorsított verzióban akkor sikerült is eljutnunk a 60. napig, a pénzünk pedig jól ki is fogyott, ez már az utolsó napot fogja jelenteni, ezt követően pedig mindenféle nagyobb csinadratta nélkül sikerült teljesítenünk a kampány módot. És ezzel zárjuk akkor a mai szerdai szimulációkat. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, pénteken találkozunk az Age of Mythology Retold újabb részében. Sziasztok!